a helyszínen lévő földi rácsapások sorozatát végre tudják hajtani. Nyilván nem életünk Igen, beszéltünk arról korábban, hogy ugye most hangsebességgel sikerült tehát fölötti magasságban lehet repülni, ugyanakkor Ákos azt mondta, hogy a gépek hangsebesség fölött érkeznek, hangsebességgel repülnek rá egy ilyen helyzetre. Így van, minél gyorsabban, minél alacsonyabban, annál jobb. Annál jobb. Azon a napnál, azért baloldalán belőle és irányító pontosítják a diókat a képelet számára. És ilyen módon rádióforgalmazás, a rádióforgalmazásban a földő és a és a szállító a két gépet, illetve adott esetben a vezetésnek a gépeket, hogy milyen célpontot kell számolni. Háború gépeknek szeretnék maradni a magyar a kommentátorás mögötti irányító toronyban ugyanúgy irányító engedélyeket szeretnék tájékoztatásokat adnak, és természetesen a végjárnak alacsony közöttes és magas létérnek, mert ezt most úgy kell képzelnünk, hogy ez magasságon fölött egyrészt a rendelkező drón, a UAV, a és pályáról műholdakat, és nézni a repülőnapokat. És ha arra néznek, hölgyeim és uraim, a földön sárgás, zöldes, füstöt látok. Önök szerint mi lehet ez? Mögötti területen, a zöld hangárok mellett, ugye látunk, illetve mindenképpen kivetítő látszik a közös helikopternek a végét, és most kék szék is látszik fölszállni ugyanonnan, hogy az ellenség reagált a támadásokra. Aki szoros kapcsolatban van, ezt már említettük a földiekkel, szárazföldi koros utasítására megtette a sikerülés akkor különböző a főtésben, jobbra főtésben néztek a fazol fölött már érkező helikopter számára, akik a magyar honvédségről vannak helikopter. Már is állományok Andalétől a Kovács Sándor ura, illetve kapitány Szabó Zsolt, századosul, illetve Szabó László a jobbülésbe másik helikopter pilótaként. A füst tehát annak szól, hogy a terület tiszta, csapataink nem vannak, de természetesen át kell adnom a szót a Sándor egyszeres úrnak, ugyanis lassan az ő képessége jön, mert a katonák kiadták jelzést, és a helikopter a szélelőség szélelen megállítása után helyett mondjuk el közben, hogy a vízbenek az írnak le, mint az előbb egy multifunkciós repülőgép, aztán egy elhangzott folyamán. Most levegő feladatot látunk, hogy gyakorlatilag védik a helikoptert, védik a földet nagyon sem. Igen, közben a helikopter dolgozik, és itt a Sándor Tamás ezres, a Magyar Honvédség Harcműveleti Egységi Látok különleges műveleti látói parancsnoka. Ha már láttuk az egységet egyszer dolgozni, most itt a tény. Már jelen pillanatban. Nem lehetett
megállított, és ebből egy célszemély kiemelését, annyira nem látványosan látszik. A kivetítő lehet látni, látjelje. Az a lényeg, hogy gyakorlatilag olyan területen, ahol a helikopter leszállni nem képesek vagyunk a személyállomány kirakására, ez különleges alkalmazásra szívül, csak kell tudni, hogy gyakorlatilag néhány hónapért keresztül az afganisztáni hadművésről, ahol egy elég tartalmas műveleti időszakot töltöttek el. Gyakorlatilag a zászlói kiképzésének a rendszerébe illeszkedik ez a most kirakás, mint a kiutatás egyik módja. A katonai szervezetről röviden csak annyit szeretnék elmondani, hogy a Magyar Honvédség talán a legfiatalabb és egyben legidősebb szervezete, hiszen jó erők a 90 alapít magyar első honvédelmi zászlóaj. Gyakorlatilag a katonai szervezet 2020-ban kezdte a és szakfelkészítését, és gyakorlatilag az elmúlt időszakban amerikai technikával, mint ahogy a képen is látszik, folyik gépjárműveknek átvizsgálása, módszeres folyamat, értelemszerűen minden műveletet a megfelelő tervezés előz meg, tehát látszósével gyakorlatilag átvizsgáljuk a gépjárműveket, a szükséges célszerűt azonosítják, lefényképezik, adott esetben különböző technikákkal, amelyek nem nyilvánosak megtörténik, a célszemélyeknek a adatbázisba történő bevitele a későbbi azonosításhoz, különböző szemféle eszközök, mobiltelefon, számítógép, illetmányok összeszedésre kerül, majd egy precíziós végrehajtás után gyakorlatilag a csoport felkészül a kiemelésre. Ne felejtsük el közben, hogy ellenséges területen vagyunk tulajdonképpen, mind a mellett, hogy a helikopterből a puskával fedezik mindezt a mozdulatot, közben a két mikben még mindig itt köröz, hogy a levegőből megtalálni a közönségesen köröz. És az, hogy a műveleteinket sikeresen tudjuk végrehajtani, mindenképpen kell a területességi támogatás, motorgép, a vadászgépekre, adott esetben a pilóta nélküli repülőgépekre, illetve most ahogy a kivezetést is lehet látni, a 17-es úgynevezett májtmutató alkalmat, a más egy különleges kiemelési technikát tesz lehetővé. Lehet látni, hogy viszonylag vékony, viszont nagy csillagok, nagy érzőszadácsok, mielőtt a speciális kiemelészenek kerülnek beépítésre. Ennek a segítségének És hol van a célszemély? Ezért megsemmisítették, de nem viszont magukkal megsemmisítették a célszemélyt, mondják, és akkor most világosan távol, mondják a speciális technikával. Előre egy szőrőszemet csinálva. Szőrőszemként kerül kiemelésre. Nagyon fontos, hogy a biztonság az elsődleges, főleg még a képzésnál. Tehát ez a kiemelés egy alapvetően bonyolult feladat, kimondottan elkezdeni személyzet, szempontjából hiszen nagyon lassan megfontoltak az elsősorban éves emelést, a biztosítást. Ebben az időben gyakorlatilag 150-100 km/h sebességgel a de valaki kellemes. Ilyenek megcsinálják szempontjából is. Ilyenkor milyen távolságot látják őket? Gyakorlatilag képesek technikában kivezetett általában egy maximum 40 az első biztonságos kirakóhelyre egy helikopter, akkor tudjuk szállni, gyakorlatilag az év lecsatónak a telefonnak és a már gyakorlatilag belső nem lehet őket rövidebb órákat tartani, hogy ezeket is használják, mert muszáj ennyire messzire lógjanak a helikoptertől? Ezek rendelt kiemelőkötelek, tehát ezek a mérete értelemszerűen nem egy adó géptípus, hanem az általánosságban használt háború géptípusokon beállítva, tehát gyakorlatilag nekünk kettő méretben és az történik a röviden. Röviden, igen, hát ez egy speciális módszer, ugye 8 katona feladatát tökéletesen elvégezve, lóg ugye vár a helikopter alatt, és a két Gripen továbbra is biztosítja ezt a föld, és hogy jó eset már a biztonságban nyilván földet a levegőben több szinten nagy dolgok lennek a
előrehető repülés irányítóknak nem csak az a feladata, hogy célokat jelöljenek ki, hanem az elkülönítés. Nagyon fontos, hogy ezek a légierők visszaérkezzenek, illetve az összes csapatok visszaérkezzen biztonságban a bázisára, tehát ők azért is felelnek, hogy ezeket elkülönítsék egymástól. Így van, hát a másik elég értelmesen az augusztákat azért tapasztalunk, magyarán szóval, amit most láttunk, az azt jelenti, hogy egy 8 fős egység, egy helikopter és 2 Gripen ellátta ezt a feladatot valahol az ellenséges vonalak mögött, és az ellenséges területen. Viszonylag kis létszámmal, viszonylag kevés eszközzel sikerült ezt a feladatot ellátni. Szóval, hogy egy kis létszámot tudjuk operálni, értelemszerűen kulcsfontosságú kiképzettség, hiszen alapkiképzés, tehát már 10 hónap, speciális beosztásoknál ez gyakorlatilag 2 év, ahhoz, hogy valaki csoportkötelékbe kerüljön, speciális felszerelés, speciális fegyverzet, speciális kiképzés, nem könnyű. A tavalyi évben gyakorlatilag 117 jelöltet próbáltunk meg, az megkerülni jelenleg 8-an fognak végezni. 115-8-an, és jobban a 117 sem volt beteges.